Mindjárt köszönhetitek őt is. A Magyar Honvédség volt parancsnoka, sosem tekintett magára politikusként, a Honvédelmi Minisztériumban betöltött pozíciójában is katonaember maradt. Az Amerikai Egyesült Államok hadseregének Szárazföldi Akadémiáján stratégiai tudományok mesterdiplomát szerzett. Szolgált Irakban, ahol zászlóaljat mentorált egy különleges műveleti csoporttal, és Afganisztánban is, ahol a NATO erők feladatainak összehangolásáért volt felelős. Kutatóként proszciencia aranyérmes és Korponai díjas, a Miskolci Egyetem díszpolgára, a Debreceni Egyetem címzetes egyetemi tanára, Debrecen város Pro Urbe díjasa. Hölgyek és urak, változásért itt most jelenlévő magyar tisztás barátok a színpadon, dr. Ruszin Szendi Romulus. Isten után legszebb és legszentebb név a Honvéd nevezet. Hogy ne iparkodnám hát megérdemelni ezt a szép nagy nevet? Iparkodom teljes szívemből, ó hazám, megvédeni téged. Védeni, fölemelni téged, s lesújtani a te ellenséged. Hölgyeim és uraim, kedves ünneplők, Petőfi sorai örökérvényűek, és mint annyi minden más Magyarországon az 1848-49-es forradalom és szabadságharc hagyományait tükrözik nem csupán a Magyar Honvédség, hanem hazánk teljes életében. A mai Magyar Honvédség ott és akkor született, amikor a magyar népnek elege lett a zsarnoki Habsburg Birodalom elnyomásából, és a teljes lakosság azt mondta, elég! Hogyan lehet az, hogy a mai hatalmasok képesek Petőfi évében a Habsburg Birodalom meghatározó egyéniségének nevére lecserélni Budapest egyik leghíresebb katonai objektumának nevét, ami a nagy költő, egy honvéd őrnagy nevét viselte. Ha más nem is vizsgálnék, csupán ezt az egyetlen momentumot, ezt az egyetlen bárgyú intézkedést, amit a hatalmi arroganciában szenvedő önjelölt, aki a sorkatonai szolgálatot elkummantotta, családi történelemkönyvbe való bekerülés kergető szánalmas próbálkozása, akkor is világossá válna, hogy nem értenek a honvédelemhez, nem értik sem a honvédség, sem Magyarország igazi értékeit. Persze szoktam én idézni Mária Teréziát is, aki azt mondta, etetni kell a birkát, ha nyírni akarjuk. De az a baj, hogy még ezt az üzenetet sem fogadták meg, hiszen ahelyett, hogy valóban gondoskodnának a magyar emberekről, azon belül a katonákról, rendőrökről, tűzoltókról, a büntetés végrehajtásban dolgozókról, pénzügyőrökről és minden hivatásrendről, orvosokról, bírákról, tanárokról, ápolókról, ez nem ment nekik. Csak az elnyomás, a félelemben tartás, az egzisztenciális értelemben vett degradálás jut osztály részül. Azt gondolják, hogy ha félelembe tartanak minket, akkor megtörünk, behódolunk, és igába hajtva, fejüket esedezve alamizsnáért könyörgünk. És ehhez minden eszközt felhasználnak. Megpróbálnak összeugrasztani minket, kategorizálni, listázni, sőt, folyamatosan nyomon követni most már azt is, amit a világhálón teszünk. Ha van véleményed, ami eltér az állampárt egyetlen vélt igazságától, akkor vállalnod kell a negatív következményeket, ami utolér téged, és mindenkit, aki közel áll hozzád. Még azt is figyelik és büntetik az egyenruhásoknál, ha egy-egy bejegyzést mersz lájkolni,
vagy netán megosztani. Az az üzenet, hogy ne merészelj ellent mondani a központi irányelveknek. Ne terjedjen a szakmai, érzelmi és a magyar értékek alapján megfogalmazott vélemény. És tudjátok, miért teszik ezt? Mert félnek. Félnek a hatalom elvesztésétől, és félnek attól, ha nem ők uralkodnak, akkor minden kiderül. Mi erre katonák azt szoktuk mondani, ne félj, rettegj! Nem ismerős a helyzet? 1848-ban pontosan ezért fogott össze az ország. Tehát 48-as hőseink és a teljes magyar lakosság pontosan ezért fogott össze. De az a baj, a 20. században is fel kellett venni a küzdelmet az elnyomó rezsimmel szemben. Éberség, elvtársak! Jött az üzenet, és a gyávák és a haszonlesők gyűjtötték az adatot, és feljelentést tettek azok ellen, akik mertek gondolkodni. Elég volt a Goebbelsi propagandából, elég volt a neosztálinizmus irányelvekből, elég volt a csinovnyagok hatalmi arroganciájából. Mi nem ezt szeretnénk. Mi nem ezt szeretnénk. Az egyenruhások felesküdtek a hazavédelmére. Mindez a magyar emberek életének, érzelmének és értékeinek tiszteletben tartásával tették, teszik és fogják tenni. És teljesen mindegy, hogy aktív szolgálatban, egyenruhában, riaszkosként vagy honvédelmi alkalmazottként, esetleg kadétként, tartalékosként vagy nyugállományúként, hiszen aki egyszer részese volt az egyenruhások nagy családjának, az is marad élete végéig. Vissza szeretnénk adni a megbecsülést az egyenruhásoknak és minden hivatásrendnek. Az illetmény azért fontos, hogy méltó módon tudják a családot eltartani, és a szolgálat teljesítése közben ne azon kelljen gondolkodniuk, hogy hova megyek másodállásba. Éppen ezért a fizetési anomáliákat fel kell számolni a rendszereken belül, és figyelni kell a rendszeren kívüli összhangra is. Az nem állapot, ha egy riaszos kollega 10 év szolgálat után 231 000 forintot visz haza. Ha főtisztek a létbizonytalanság miatt villanyszerelőnek vagy burkolónak készülnek, mindeközben felvehető a büntetett előéletű, a külföldi állampolgár, és még közben pénzért rendfokozatot is lehet venni. Hello! Ez így nem mehet tovább. Óriási probléma, ha ezeknek az intézkedéseknek a káros hatását nem látták előre. Ha pedig igen, és mégis bevezették, az lehet még rosszabb, mert akkor semmi más nem volt a cél, csak az, hogy az általuk deklarált és fölöslegesen fenntartott háborús veszélyhelyzetben rombolják az egyenruhás szervezetek morálját, és így bevethetőségek képességeit. Ez pedig nagyon közel áll a hazaárulás tényéhez. Rengeteg dolgunk lesz. Rengeteg dolgunk lesz, hölgyeim és uraim,
ha tényleg vissza szeretnénk adni a megbecsülést és a megbecsültséget. Az illetményen kívül bérlakásépítési program megadja majd a lehetőséget, hogy minden egyenruhás szervezet kialakítsa saját lakhatástámogatás rendszerét. Ha elváljuk a helyőrségváltást, az azonnali bevethetőséget, akkor a lakhatástámogatást is újra kell gondolni minden szervezetnél. És ha már a lakhatásnál járunk, akkor nem elkerülhető az infrastruktúrák fejlesztése, annak érdekében, hogy az élet és munkakörülmények valóban megfeleljenek a 21. századnak, és ne a múlt század harmadik harmadának minőségi szintjét képviseljék. Meggyőződésem, hogy a biztonság minden magyar ember számára fontos, és ennek fenntartása és garantálása az egyenruhás szervezeteken múlik. Én itt szeretném megköszönni még egyszer mindenkinek a szolgálatot, mert tudom, hogy azért élhetünk ma itthon, ebben a szép magyar hazában, biztonságban, mert az egyenruhás szervezetek tagjai teszik a dolgukat nap mint nap, lelkiismeretesen. Tudjuk, hogy a diktátori jellemzőket magán hordozó pártpolitikai vezetés újra cáfolni fog mindent. Tovább fogja folytatni a lejárató kampányt. Talán még szakértőt is találnak, aki majd megállapítja, hogy hajászbüntetésem volt. De minden hiába, mert az állomány tudja, hogy igazam van, és hogy senkit nem hagyunk hátra. Végezetül engedjék meg, hogy Petőfi verseinek részleteivel búcsúzzak önöktől mára. Honvéd vagyok. Mikor a nevemet kimondom, mit tagadás benne? Egy kis büszkeségnek ragyogó szikrája szökken a szemembe. Rajta is leszek, jó hírem nevemet megtartsam halálig. Vagy ha visszamék majd az otthonvalókhoz, elvigyem hazáig. Az lesz ám az öröm, ha majd visszatérek az én enyémhez, és ide szorítom rendre valamennyit, dobogó szívemhez. Én mindig a hazámat szolgálom, jelentem, befejeztem. Következő